Üdvözlök mindenkit, Necrocream vagyok, jön egy kis Warframe, vagyis inkább csak egy kis update, hogy mi folyik a Solaris Unitednek a kapuja táján. Aki nem tudja, miről van szó, az kérem szépen ugorjon el a csatornámra, és nézzen rá a Solaris United videókra. Jó hír, a most már a konzolosok is felrakhatják magukat a Solaris Unitednak a szigéljét, a.k.a. Lift Together szigilt. Csak annyit kell beírnotok a promókódokhoz a Warframe weboldalon, hogy Solaris United mindent nagybetűvel, ez a Solaris United magyarosan lefordítva szól, és megkapjátok a szigilt, amit aztán feltehettek magatokra, úgyhogy most már a konzolosok is szépen-szépen beérnek. Na, akkor jöjjön egy kis lore történet, hogy mi történt az elmúlt időkben. Kaptunk legalábbis, kiraktak egy kódolt üzenetet erre a Discordra, amit csináltak. Ezt a kódolt üzenet megfejtése után kiderült, hogy van egy újabb hajó, amit el lehet lopni a Solaris United népének, és meg is tették ezt a izét. Ugye mi tennók feltörtük a kódot, elég jól meg volt csinálva, ne ragudjatok, hogy nem csináltam konkrétan arról videót, de nem igazán volt rá időm a munka miatt, de úgyhogy inkább egy ilyen ketchup az egész, és megmondom, hogy mi történt. Tehát feltörték a kódot, konkrétan pár óra alatt feltörték a kódot, és kiderült, hogy volt még egy hajó, amit el lehetett lopni. Na most azt ellopták, de ahhoz, hogy az el lehessen lopva, ahhoz a Vénuszon, a V-Prime-on kellett menni Survivor-t mindenkinek egyszerre, kb. És akkor el lett lopva az űrhajó. Na most, ami ebből az űrhajóból természetesen nekünk is pottyanni fog jutalom, ugyebár. Úgyhogy a jutalom egyelőre úgy néz ki, tehát a szigil után, amit fogunk kapni, az lesz 100 dukát, 5 orokincel 3 nitain. Továbbá most ott tartunk, hogy erre még kapunk egy orokin reaktort és egy orokin katalisztot is. Na most, ezeknek a kódját majd, hogyha véget ér az egész event, akkor fogják kiadni. Úgyhogy lesz majd egy kód, amit fogok veletek közölni, úgyhogy, hogy is mondjam, figyeljétek a csatornámat, figyeljétek a Discord szerverünket, és figyeljétek a Facebookomat is, tehát Necrocream Facebook, ezeken mindenképp valamely YouTube-ot egyértelmű, hogy mindenképpen le fogom közölni ezt a bizonyos kódot. Szóval ennyi lett volna nagyjából a háttértörténet, ugye kis lore történet, hogy mint érdekesen épül fel a történet, természetesen még mindig arról van szó, hogy hype-ük egy kicsit a Fortunának az érkezését, ami hát hamarosan itt van, és szerintem kevesebb, mint egy hét, és megérkezik. Remélem, hogy pont úgy kapom el a szabadnapokat a munkával, hogy ezt rögtön tudok is csinálni nektek egy videót, legalább egy ilyen gyors feltérképezést a helyzetről. Úgyhogy ja, hát most már izgatottan várjuk. Reméljük, hogy egy kicsit felér a hype-hoz, amit várunk ettől a kiegészítőtől. Srácok, ennyi lett volna, csak egy rövid kis update videó. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!